guys, this is me, Lala. Igen, most így beszélek mindig megköszönni. Nekem itt lesznek a kutyának a dolgai. Még itt lesznek a kutyám. Majd ezt mondod tőle? Ki? Miért ne töröd ki? Kuka, töröd már ki! Most miért nem töröd ki? Mindig először csinál, mondod, kuka! Ez lesz a szörnyeg. Hogy ne legyen szörnyegük, vagy padlón legyen. Egy padló lesz inkább. Ilyen padló. Jó, ez a padló is. Na, bemutatom. Így másoltam a unokatestvéremnek a házát. Itt már magamtól, mert na, a rosszak lesz. Mondom, milyen lenne? Szörnyegnek, vagy nem jó? Nem tudom. Szerintem nem lesz jó. Nem tudom. Jó, akkor nem. Itt lesz a kutyának a helye. Bocsánat, hogy nagyon halt vagyok, nem tudok mit más mondani, de hát meg én beszélek. És nem beszélek. Most beteg is vagyok ma. Te meg megfulladsz. Nekem ez a család gazdag lesz. Enyém is. Nagyon modern testvérem. Enyém is gazdag lesznek. Ezért van, hogy neki kettő money. Nem is lássák meg. Ott van. Na, itt van a money. Ez a kettő money. Ez, hogy itt lebeg. Jó. Neki kutya lesz. Nekem is lesznek kutyáim. És neki ilyen lesz a ágyú. Ilyen gazdagos. Ez egy gazdagos? Legyen raktájuk. Mondd, melyik legyen ez vagy ez? De melyik legyen ez vagy ez? Nekem ez van. Utána szeretek, hogy mindig kell nekünk adni. Ugyan, ők amúgy meg azokat szeretik, aminek kell nyomni. Ők is. Nekem az van. Nézd, mondod neki milyen. Nézd, mit csak. Mondta. Jó, nem, mindegy, csak csinál. Ő nagyon imádja ilyen pomporokat. Lárom, hogy az a cicáknak valóna minden. De akkor is imádja a kutya. Kutya az már mindjárt macska lesz. Neked már mindent már neked egy. Olyan macska, aminek szabad halapni. Aminek kell halapni a testét. Mindig. De mindig azt mondod, hogy mindig azt csinálja. Bocsi, így beszéljek. Hát, ja. Most is ezt mondod. Hát, igen, jó. Igen. Love Kell neked most egy pofon? Ja. Igen. Tényleg? Igen. Szóljak anyám. Min? Hogy mit akarsz? Nem. Hát tényleg normálisan beszélni. Libi love. Lara. Libi love.
Lara! Au, au, au. Au, Ez au. komolyan? De nem is sírsz. Nem is sírsz. Oh my god, nem is sírsz. Csak csináld már a házadat. Nekem itt fű lesz, nézd. A padló. Vagy ne? Nem. Nem jó lesz a fűnek, így megharapják a darazsak. Kérdezd meg, tart. Mondom már, Anna! Anyukának, hogy Itt nem is tudom, hogy mit lesz a ponton. kérdezd meg anyukádat, hogy itt hagytad fel. Ezt mondani. Minek? Dara szegény, csak ott van egyedül. Akkor tenni kis barátságokat. Ez lesz a jó barátja. Jobban lesz nő, és ez is lesz a jobban lesz nője. Nekem van olyan szép trombolének a barátnője. Nekem kettő barátnője van. Nekem is kettő van. Kima. Három. Itt leszek a három. Én nem tudom, én csak szerezek dolgokat. Te is szerzel most dolgokat? Nagyon srácok, most szerzek dolgokat. Bocsánat, mert nekem szegény embereim csupaszok. Nekem megint eldőlt